Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon, akik még nem ismernének, Tímea vagyok. A mai napon elgondolkoztam egy olyan dolgon, mi lenne, ha csinálnék egy olyan blogbejegyzést, aminek az lesz a címe, hogy akik nem lettek a vendégeim soha. És szeretnék egy-egy történetet elmesélni hozzá, hogy miért nem. Remélem, nagyon sokan fogjátok nézni, remélem, ti is magatokra ismertek egy-két szituációban, ugyanis eleinte azon gondolkoztam, hogy vajon ezek a dolgok csak velem történnek, meg csak én vagyok ilyen szerencsétlen, hogy azok a híres fodrászok, akik tényleg ott vannak, ahol vannak, a nagyon sok munka és erőfeszítések után, amiket átéltek és csináltak, vajon velük is megtörténtek mindezek? És rá kellett jönnöm, hogy igen, velük is megtörténtek, tehát ne keseredjetek el, és akkor kezdődjön is a vlog. Első soron el kell, hogy mondjam nektek, hogy nemrég nyitottam egy fodrász üzletet. Előtte ugye 15 éve vagyok fodrász, elég sok helyen megfordultam, minél több helyen dolgozik egy fodrász, annál jobb, annál több tapasztalata lesz, minden fodrászüzlet más és másban erős, és ebben az évben sikerült megnyitnom egy üzletet, tehát még lassan ott tartok, hogy gyűjtögetem a vendégkörömet, bár nagyon sokan ismernek. Lényegtelen. Nagyon szimpatikus vagyok, nyilván ez elengedhetetlen ebben a szakmában nálunk, ugyanis van nagyon sok unszimpatikus fodrász, akiket nem értek, hogy miért ilyenek, tehát minél szimpatikusabb vagy, annál jobb, nyilván nem kell nagyon benyalni, úgymond a vendégeknek, de tényleg, tehát szimpatikusnak kell lenned, figyelmesnek, azért mennek hozzád, mert megtisztelnek a te szaktudásodat, tisztelik, leülnek hozzád, bizalmat adnak. Na most ez nem mindenkivel fordul elő, van egy-két ember, aki mindent jobban tud. Ez még az üzletnyitásakor történt, még meg sem nyitottunk, csak így pakolgattunk, és bejött egy hölgyemény, mondván, hogy ő is szakmabeli, ugyanis masszőr, tehát nagyon sok mindent tud a fodrászkodásról, ugyanis fodrászok veszik körbe, vagyis annó fodrászok vették körbe, már nyilván csak egy masszőr szalomba dolgozik, masszás szalomba, elnézést, de ő tehát mindent tud erről a szakmáról, és hogyha esetleg szükségem van itt egy masszőrre, akkor ő nagyon szívesen jönne ide dolgozni. Körülbelül 25 négyzetméteres az üzlet, tehát mondtam neki, hogy hát köszönöm szépen, de nyilván magamnak nyitottam meg az üzletet, még meg sem nyílt az üzlet, és szeretnék kialakítani egy olyan vendégkört, egy kisebb vendégköröm már van, de szeretném kialakítani a vendégkörömet, és nyilván egyenlőre semmi ilyenben nem gondolkozok. Majd mondta, hogy jó, semmi baj, szeretne bejönni hozzám, hogy szárítsam be a haját, ő neki nagyon sok barátnője van, ő mindenkinek be tud engem ajánlani, nagyon jó lesz, nagyon pöpec lesz, együtt fogunk dolgozni, mint vendég, fodrász, nagyon jó lesz, lényegtelen. Nyitási akcióként természetesen, tudnatok kell, hogy én nem Magyarországon dolgozok, nyitási akcióként mindenkinek 10% kedvezményt adtam a mindenféle technikai feladatra, legyen az egy szárítás, legyen az hajmosás, hajvasalás, festés, lényegtelen. Fel volt itt tűzve a haja, kérdeztem tőle, hogy meddig ér a haja, mert akkor azt szerint fizettetjük, természetesen rövid, félhosszú és hosszú haj szerint. Azt mondta, váltig állította, hogy ő neki félhosszú a haja, lényegtelen, nem szeretem, amikor valaki nem bontja ki a haját, mert nem tudok reális árat mondani, ő nem volt hajlandó kibontani. Néztünk egy időpontot, beleesett az én naplomba, ugyebár, aha, és akkor ez ki, az ki, őt ismere, mondtam, hogy lényegtelen, hogy ezek kik, ezek az emberek, ők az én vendégköröm, és már igen vannak beírva. Megbeszéltünk egy időpontot, mondtam neki, hogy 12 euró lesz, ha valóban félhosszú a haja, 12 euró, amiből ugye lejön 10%, 1 euró 20 cent, lényegtelen. Megjelent a napon, amikor is lett időpontja. Én Vellával és a Revlonnal kezdtem el dolgozni, ami tudjuk, hogy egy nagyon jó márka, viszont nyilván egy olyan kis üzletnek, amit éppen, hogy a pontosan meglévő pénzecskénkből megnyitottuk, eléggé nehéz volt kitermelni, lényegtelen, nem ez volt a baj. Ő váltig állította, hogy ő kerasztász, és hogy ő arra esküszik, és hogy tényleg, tehát annál jobb anyag nem létezik a világon, nagyon szeretem a kerasztászt, és jelenleg nem tudom megtenni azt, hogy olyan anyagokkal
samponokkal dolgozok, amikor 50 euró egy literes sampon, nem tudom kitermelni jelenleg. Semmi baj, mondta, hogy ő hozza a saját samponját. Jó, megjelent ezen a napon, mint mondtam, hozta a saját samponját a kis szatyrába. Mondanom sem kell, hogy elővett belőle egy olyan sampont, ami az otthoni Tesco gazdaságosnak felel meg. Majd azt mondta, hogy 3-szor mossam meg a haját, és mindenféle balzsam nélkül először is tegyem fel a sampont, mossam meg a haját 3-szor, majd balzsamot, semmit ne tegyek rá neki. Jó, tehát alapból egy olyan sampont hozott, ami számomra nevetséges, tehát aki dobálózik itt a szavakkal, hogy keresztáz, számomra nevetséges, hogy bejön egy Tesco gazdaságos samponnal. Lényegtelen volt, 3-szor megmostam a haját, a hajmosás már úgy alakult, hogy itt most, alul, vakard jobban, itt jobban, ja, kibontotta a haját, mondanom sem kell, körülbelül fenékig érő haja volt. Nagyon jó, mondom, jó, most már nem csinálok seget a számból, megcsinálom ennyire a haját, de ez volt az utolsó. Természetesen ott kezdődött, hogy elkezdte szídni a másik fodrászüzletet, ahol ő volt. Már ott gondoltam, hogy nem leszünk soha, de soha vendég-fodrász kapcsolatban, ugyanis én nagyon tisztelem a kollégáimat, nem szeretem, amikor azt mondják más fodrászokra, hogy ő nem jó fodrász, ugyanis számomra ilyen nem létezik. Számomra olyan létezik, hogy nem megfelelő a stílusa egy embernek azzal a fodrásszal, akihez éppen ment. Nehéz a mai világban megtalálni a megfelelő fodrászt, tény, viszont nem szeretem, ha pletykálnak, ugyanis José nincs itt, hogy megvédje magát, mondhat bármit magáról, hogy mit csinált vele, mit nem csinált vele. Nem szeretem, meg se hallgatom, nem reagálok rá. Bólogatok, nem szólok egy szót sem. Tehát a hajmosás. Igen, itt, ott, amott, jó, megszárítom a haját, természetesen végig asszisztálta a hajszárítást is. Ezt így szokta José, úgy szokta, akit előzőleg ugye lehordott, az most ő neki az ideál volt. Megszárította, még vasaljam át a haját. Elmondta, hogy a José az nála 10 euróért fizettetett, és hogy hát igen, nálam egy hosszú hajszárítás, ami segítér, körülbelül 15 euró, ugyanis nagyon sok munka van vele, ráadásul balzsam nélkül fél órán keresztül fésültem úgy a haját, hogy semmit nem tehettem rá, se egy szérumot, se egy balzsamot, se egy kondicionálót, semmit. Jó, megszárítottam a haját, kifizette a pénzt, egy fillérjattot nem adott, annyit nem mondott, hogy köszönöm, elment. Majd rá egy ilyen pár hónapra mindig elsétál az üzlet előtt, köszönget, szia, hogy vagy? Elsétál az üzlet előtt, egyik nap bejött, hogy ő neki lesz egy esküvője, viszont nem tudja, hogy milyen hajat szeretne, mennyibe kerül. Hát mondom, figyelj ide, 25 eurótól egészen 50-ig, attól függ, te milyen kontyot szeretnél. Természetesen ő kitalálta, hogy ő csak egy fonást akar így a hajába, de ő annyi minden fonást látott. Mondom, figyelj ide, gyere, üljél le, most befonom a hajadat. Mondom, igazából egy hajfonás semmi, tehát nem csinálok vele semmit. Befontam a haját, hát jó, mennyivel tartozom? Hagyjad csak, nem volt nálam senki, 2 perc alatt befontam a haját, mennyire csak hiba volt. Ugyanis utána minden héten egyszer bejött, hogy fonjam be a haját, és ő úgy ment dolgozni. Tehát az én munkámat hordta saját magán, amit még ki sem fizetett, ráadásul arra az esküvőre el sem jött. Ugyanis egyszer bejött, mondta, hogy elnézte az időpontot, legközelebb jönne, soha többet nem jött. Mai napig, amikor elmászkál az üzlet előtt, beköszön, visszaköszönök neki, mivel szimpatikus vagyok, de ennyi volt a történet, tehát nem. Ne foglalkozzatok az ilyen emberekkel, ők nem lesznek potenciális ügyfelek. Bekérdezett a múltkor is, hogy mennyibe kerül egy hajszárítás, mondtam neki, hogy 15 euró neked, és megköszönte és elment, soha nem fog visszajönni. Az ilyen emberek, akik dobáloznak a márkákkal, meg a pénzzel, meg ez, meg az, és utána beállít egy Tesco gazdaságos samponnal. Mi? Micsoda? Ne foglalkozzatok az ilyen emberekkel, nem ők lesznek azok, akikből meg fogtok élni. Tehát ne keseredjetek el, ne legyetek olyanok, mint én voltam, hogy mindenen megsértődtem, minden rosszul esett. Természetesen az üzletben soha nem mutattam ki, viszont hazamentem, elkeseredtem, sírtam.
Lényegtelen, az ilyen emberek nem lesznek soha a vendéged tagjai. Tehát nem kell velük foglalkozni, ne foglalkozzatok velük. Igenis, mi olyan egy fodrász, a mai generáció, a mai fodrász generáció olyan, hogy igenis nem tudnak minket összeugrasztani. Nagyon tisztelem a kollégáimnak a munkáit, nem szeretem, ha szidják a másikat. Igenis, örülök más sikereinek, örülök a magyar sikereknek, örülök mindenféle sikernek, amiket a fodrászok elérnek, és igenis fel kell nézni rájuk. Képezzétek magatokat továbbra is, ahogy eddig tettétek, ne keseredjetek el, találkozunk a következő videóban. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, remélem tetszett. Sziasztok!